2013-as szezon záró nyírádi futamon, amit sikerült megnyerned. Hogy értékeled ezt a versenyt? Nagyon örülünk, hogy meg sikerült nyernünk ezt a versenyt, hogy így zárhattuk ezt a szezont is. Bár az első helyet nem sikerült megszereznünk az összesítésbe, a második helyen szerintem ez is nagyon szép eredmény, és gratulálok a Harsányi Zolinak. Amúgy az autóval rendben volt minden, ilyen jó még nem volt az autó. Ennyi. Hogy érzed egy teljes szezont után menni életedben először a rallycrossban? Megérte kockáztatni egy kicsit ezért az Európa-bajnoki címet is? Hát egy ilyen csapattal, meg egy ilyen felkészüléssel mindenféleképp. Attól függetlenül valamennyire azt mondom, hogy jó is jött ez, mert a tizenvalány versenyen vagyunk túl, és az autó is azt mondom kiforta magát, meg a csapat az szenzációs volt. Hogy látod, hogy jövő évben mi lehet a reális cél ezek után, egy autocross bajnoki cím, egy hazai második hely? Hát egy harmadik euróbajnoki címet meg szeretnénk célozni, meg ugyanígy a rallycrossba a helyt szeretnénk állni, meg egy pár darab euróbajnoki futamon is rallycrossba, hát ha akár Nyírádon is, ha nem ütközik az autókrosszal, akkor itt is rajtozálnánk. Köszönöm szépen, gratulálok az eredményeket. Én is köszönöm szépen. Kívánok ezután a hosszú év után. Köszi szépen.